most már komolyra fordítsuk a dolgokat, bemutatom nektek a 2010-es év legjobb rapperét. Na, következik ő, Gáspár Sebastian! Sziasztok! Én vagyok Gáspár Sebastian, rapper foglalkozom, hogy bemutatom nektek a tudásomat. Buli van, gyerünk, ugrálj! Buli van, gyerünk, ugrálj! Buli van, gyerünk, ugrálj! Buli van, gyerünk, dob fel a tapat, tudom, hogy ezt akartad. Szombat este van, kicsípem magam másnapra. Elteszem az agyam. Bulizni megyünk a haverokkal. Jó kedvem van, okkal. Döntsük a piát, meg amit kell. Micsoda a formás mer. És milyen szexi szeres, derék is előtte, ott van a ringó, fennék a szeme, a szája minden helyén. Semmi rossz nincsen a fején, egyedül az ész hiányzik, az nem kell én, hogy nyomjam. De kitérek a normális tévé, és hatalmas fickó lép be a képbe. Húzd el innen, és lép bele, itt helyből néz, szétrom a fejed. Oké, rendben, megyek így gyorsan, hogy ütag legyek a halotti sorban. Elmegyek máshoz, és ott bulozok tovább. Nem vehetik át, hanem a szórakozás jogát. A nyár délután meleg idő van, ott ülünk a parkban, boldogan. Boldog, vidám, nevető arcok megkezdődtek, illatban a harcok. Persze ez itt nálunk nem látszik minden gyerek, a játszére játszik. Mivel? A kedvenc játszószereikkel. Elmentem este Pestre, csábító volt este a lányok teste, persze este a Batman kerestem. Divat! Vannak ilyenek él, de van, aki csak szivat. Van az életben ennél fontosabb, mint a divat. Megállj egyszer, téged is elkaplak, ne félj, finom leszek meg nem haraplak, kígyózó nyelven minden helyre elér, ez a pillanat egy életre felér. Felállt a nő, és vele együtt más is, itt vettek egyet, itt az extázis. Másnap a barátnőjének is elmondta, hogy az egész napot megnapta, velem lógta. Manapság nem lehet megbízni az ember barátnőjében. Másnap feljött, hogy ő is kér belőlem, felőlem, neked is adtatok a jobbból, a két lábam között lévő logóból. Nekem más a szeriden, és leveszi a gatyám. Ennyi voltam, császtok! Na jó, nem táncolok, császtok!